Sok szeretettel köszöntök mindenkit az idei kutatók éjszakáján. Az én nevem Horváth Benedek, és a következő néhány percben egy előadás keretében egy modellvasút terepasztalt fogok bemutatni, melyel a valódi vasúti közlekedésben előforduló veszélyes szituációk kialakulását lehet modellezni, és a vonatok összeütközését megelőzni. Ezen kívül az előadásban kitérek arra is, hogyan lehet a számítási felhőket, világméretű összekapcsolt számítógép hálózatot arra használni, hogy a terepasztal felügyeleti rendszerének helyességét bizonyítsuk, ezáltal garantálva, hogy nem ütközhetnek össze a vonatok a pályán. Vágjunk is bele az előadásba! Napjainkban rengeteg helyen találkozhatunk olyan rendszerekkel, amelyek hibás működése esetén balesetek alakulhatnak ki, melyek rossz esetben emberéleteket veszélyeztethetnek. Ilyen rendszerek például a repülőgép irányító és megfigyelő rendszerei, az autóknak a vezérlése, a robotika, a szárazföldi, légi és vízi közlekedést irányító rendszerek, és például a vasút. Ezen rendszerek mindegyikére jellemző, hogy nagyon szigorú előírásoknak, szabványoknak kell megfelelniük. Nagy rendelkezésre állással, megbízhatósággal, biztonsággal és teljesítményekkel rendelkezniük ahhoz, hogy a balesetek kialakulásának kockázata alacsony legyen, és így emberi életeknek kerüljenek veszélybe. Az ilyen komplex rendszerek megtervezésének egyik módszere, hogy a mérnökök a valóságban megjelenő fogalmakat, jelenségeket leegyszerűsített formában, a lényegi elemeket megtartva ültetik át a gépi környezetbe, más szóval mondva modellezik a valóságot. Utána ezeket a modelleket felhasználva tervezik meg a rendszerüket, amelyek működését a fejlesztési folyamat során különböző matematikai módszerekkel folyamatosan ellenőrzik, ezáltal garantálva, hogy a rendszerek helyesen működjenek és ne alakulhassanak ki balesetek. A mai előadásban fontos szerep lesz egy vállalkozásnak, illetve egy kutatócsoportnak, és szeretném őket röviden bemutatni. Az Inquiry Lab Zrt. Egy 2012-ben alapított szoftverfejlesztő vállalat. A cég szolgáltatásai kiterjednek mérnöki tervezőeszközök fejlesztésére és integrációjára, beágyazott rendszerek fejlesztésére, alkalmazott kutatás és fejlesztésre, valamint ezen területeken szakmai tanácsadás nyújtására. A cég számos autóipari, légi és űripari, ipari automatizálási és telekommunikációs partnerrel rendelkezik. Az FTSRG kutatócsoport, a Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetem villamosmérnöki és informatikai karán több mint 26 éve működő kutatócsoport, melynek legfőbb kutatási területei a szolgáltatás biztos rendszerekre, modellalapú szoftvertervezésre és a formális módszerekre terjed ki. A kutatócsoportban 2014-ben indult egy új kutatási projekt, melynek keretében a csoport alap- és mesterképzéses hallgatói egy modellvasút terepasztalt terveztek és építettek meg. A terepasztal célja, hogy bemutassa a biztonságkritikus rendszerek működését, azaz esetünkben a pályán közlekedő vonatokon keresztül bemutassa, hogy mennyire fontos ezeknek a biztonságkritikus rendszereknek a helyes működése, és hogy milyen módszerekkel lehet ilyen rendszereket tervezni, illetve ezeknek a helyes működését ellenőrizni és bebizonyítani. A projekt, és így a terepasztal is, a Modes 3 kódnevet kapta, ami a Model Based Demonstrator for Smart and Safe Systems-nek a rövidítése. Az angol cím magyarul annyit jelent, hogy a terepasztal egy modellalapú demonstrátor okos és biztonságos rendszerekre. A Modes 3 az FTSRG kutatócsoport által vezetett kutatási projekt, melynek létrejöttét az Inquiry Lab Zrt. Támogatta. Ahogy említettem, a terepasztalt hallgatók építették, oktatók-kutatók szakmai tanácsadása mellett. Az építési pillanatokból láthatunk most egy-két illusztrációt. Mivel a pályát a járványhelyzet miatt személyesen sajnos nem tudjuk megmutatni, így maradnak az online felvételek képek és videó formájában. A képen a vasúti pálya látható felülnézetből. A pályán található 7 darab váltó és 24 darab szakasz. Ezen kívül illusztrációs célokkal van még egy vasúti átjáró is a kép jobb felső sarkában, hogy ezzel is növeljük a pálya valósághűségét. Ezen a fólián a terepasztalnak a sematikus ábrája látható, a szakaszokkal és váltókkal. Mint ahogy említettem, a pályán közlekednek különböző mozdonyok, melyek mozgását folyamatosan felügyeljük. A pályát felügyeleti területekre osztottuk a 7 darab váltó mentén. Mindegyik váltó felelős a hozzá kapcsolódó szakaszok felügyeletéért és irányításáért. Ez azt jelenti, hogy a váltóhoz tartozó beágyazott számítógép folyamatosan monitorozza ezen szakaszoknak a foglaltságát, illetve a váltónak a foglaltságát is,
és megakadály, és a foglaltságok alapján kiszámítja, hogy melyik szakaszokon alakulhatnak ki veszélyes szituációk. Mivel a helyes döntés meghozatalához nem elegendő az, hogy az egyes váltók a saját kis területüket megfigyelik, ezért a váltóknak egymással folyamatos kommunikációban kell lenniük, és hogyha két váltónak a területén veszélyes szituáció alakulhatnak ki, akkor a váltók megállítják ezeket a mozdonyokat. És mint ahogy említettem, célunk az az, hogy a vonatok összeütközését megakadályozzuk a pályán. Nézzünk is be a motorháztető alá, de ahogy említettem, mindegyik váltóhoz tartozik egy beágyazott számítógép mikrokontroller, amely a vezérlő szerepet tölti be. A pálya váltóhoz tartozó szakaszokhoz pedig tartoznak ilyen kicsi, mini számítógépek, beavatkozó egységek, amelyek kiadják a jelet, hogy az adott szakaszon az összes mozdony álljon meg, így megakadályozva azt, hogy megakadályozva a vonatok továbbhaladását és a balesetek kialakulását. A hardveres elektronikai részek gyors áttekintése után térjünk át a szoftveres oldalra is. Ahhoz, hogy a vasútfelügyeleti programot, szoftvert meg tudjuk alkotni, szükségünk volt a valóságban megjelenő fogalmak leképzésére. A leképzés során a valóságban szereplő fogalmaknak a számukra fontos tulajdonságait tartjuk meg, azaz esetünkben egy sínszakaszról azt, hogy ő szabad vagy foglalt. Ezekből a tulajdonságokból úgynevezett mérnöki modelleket készítünk, amelyek segítségével leírjuk a rendszer működését. Ezután a mérnöki modellekből automatikai modelleket származtatunk. A matematikai modelleken pedig különböző formális kifejezéseket értékelünk ki, melyek segítségével megállapítható, hogy a rendszerünk helyesen működik-e vagy sem. Ha a rendszer helyesen működik, akkor megnyugodhatunk, hogyha viszont a modell ellenőrző hibát talál a rendszerben, akkor egy példa segítségével meg tudjuk nézni azt, hogy eljut a rendszerünk a hibás működésre, és úgy ki tudjuk javítani. Esetünkben a modellvasú terepasztalnak az elosztott biztonsági logikáját ilyen matematikai modellekkel megvizsgáltuk, és az összes lehetséges veszélyes szituáció kialakulását megnéztük, és automatikusan bebizonyítottuk azt, hogy az elosztott biztonsági logika minden esetben megakadályozza a vonatok összeütközését, így a rendszerünk nem hozható hibás állapotba, és így a vonatok biztonságosan közlekedhetnek a pályán. Modellellenőrzés egyik nehézsége, hogy a rendszer nagy komplexitása miatt az elkészült modellek komplexitása is nagy, és sok ideig tart a formális kifejezések ellenőrzése rajtuk. Ahhoz, hogy az ellenőrzés folyamatot felgyorsítsuk, és a szükséges időt lerövidítsük, egy módszer lehet, hogy több számítógépet kapcsolunk be a folyamatba, amelyeken a komplex feladatot szétosztva hamarabb juthatunk eredményre. Nagy mennyiségű számítási kapacitás gyors megszerzéséhez megoldást kínálnak a számítási felhők. A számítási felhő nem más, mint sok számítógép összekapcsolva a világban, melyek nagy mennyiségű, gyorsan rendelkezésre álló számítási kapacitást, erőforrást kínálnak. Ezen erőforrások felhasználásával egyrészt a komplex, számításigényes modell ellenőrzési feladatokat lehet gyorsan és hatékonyan megoldani. Esetünkben a mérnöki modellekből készült matematikai modelleket több modell ellenőrzőn elosztottan a felhőben futtatva tudjuk elvégezni az ellenőrzéseket, és így az elosztott futtatásnak köszönhetően több számítógépet veszünk igénybe, amelyek nagy számítási erőforrással rendelkeznek, és így hamarabb juthatunk eredményre, és hamarabb tudunk megbizonyosodni arról, hogy a elkészült tervek, modellek helyesek, vagy hogyha hibás a modellünk, akkor a visszaadott ellenpélda segítségével meg tudjuk vizsgálni azt, hogy hol hibázik, és ki tudjuk javítani a hibát a rendszerünkben. A számítási felhők igénybevételik modellellenőrzési feladatokra, arról egy tudományos cikk keretében publikáltuk eredményeinket. Számítási felhők lehetővé teszik nagy mennyiségű adat tárolását és előhívását. Ezek az adatok gyakran különböző szoftverekben, rendszerekben és adatbázisokban, úgynevezett adatsilókban szétszórva találhatóak meg, és a köztük lévő összefüggések feltárása és integrációk létrehozása visszatérő feladat a mérnökök számára. Ennek a feladatnak a megoldásában kínál segítséget az Inquiry Suite termékcsalád. Az Inquiry Suite egységes formátumra alakítja a különböző adatsilókban tárolt adatokat, hogy azokon lehetővé tegye a hatékony adatanalízist és lekérdezések gyors futtatását. A termék családtagjai a számítási felhőben futó Inquiry Server modul,
Mérnöki modellező eszközbe épülő inquiry desktop, modellek böngészőbeli megtekintését lehetővé tevő inquiry model viewer és a modell analízis megkönnyítő inquiry model analyzer. A termékcsaládról hosszabb leírás és bővebb bemutató található az inquiry.io honlapon, illetve a képernyőn látható YouTube videóban. Korábbiakban említett modellezési és modell ellenőrzési folyamatot is megkönnyíti az inquiry suite termékcsalád. A mérnöki modellezési nyelveken megtervezett modelleket az inquiry model analyzer segítségével statikus vizsgálatnak vetjük alá, hogy megbizonyosodjunk azok helyességéről. A helyes modelleket ezután az inquiry server segítségével formális, matematikai modellek kialakítjuk, idegen kifejezéssel molva transformáljuk, majd formális modell ellenőrzők segítségével ellenőrizzük a helyességüket. A kapott ellenőrzési eredményeket visszavetítjük az eredeti, mérnöki nyelvre, hogy azokat a mérnökök könnyen értelmezni tudják. A modell ellenőrzés mellett a számítási felhők alkalmasak arra is, hogy komplex szoftvereket tervező környezeteket, úgynevezett low-code fejlesztő környezeteket is lehet rajtuk futtatni. Ezekkel a low-code környezetekkel, grafikus felületen, diagramokon, dobozok és vonalak összekötésével és beállításával lehet komplex folyamatokat magas szinten leírni, komplex programokat minimális programozói tudással megvalósítani. Esetünkben például térképet kezelő alkalmazást, vagy pedig adatfolyam hálózatokat, adatok áramlását lehet magas szinten leírni, és így a programok elkészítéséhez szükséges időt lerövidíteni, valamint sokkal magasabb szinten, grafikus felületen lehet szoftvereket elkészíteni, és nem szükséges kézzel programkódot írni. Ezáltal alacsonyabb programozói tudással is lehet, kevesebb programozói tudással is lehet komplex alkalmazásokat viszonylag hamar elkészíteni és használatba venni. A Low-Code Európai Uniós projekt a low-code fejlesztő környezetek fejlesztését és javítását tűzte ki céljául. Az Európai Uniós projektben 5 egyetem, 9 vállalat és 15 darab PhD kutatóhallgató vesz részt. A projektnek konzorciumi partnere az Inquiry Lab Zrt., ahol a PhD-s kutatásaimat végzem. A projekt 2019 és 2022 között fut. Összefoglalva, az előadásban egy modellvasút terepasztal példáján keresztül bemutattuk biztonságkritikus rendszerek tervezésére és ellenőrzésére egy módszert, illetve szemléltettük, hogyan lehet a számítási felhőket igénybe venni nagy mennyiségű számítási feladat gyors megoldására. A modellvasút terepasztal részletesen megismeréséhez merem ajánlani az alábbi két kiemelt videót, illetve a lenti linken egy lejátszás listát, amely tartalmazza az asztalról készült összes videót. Köszönöm szépen figyelmüket! Kérdések esetén állok rendelkezésre a benedek.horvat@inquirylabs.com e-mail címen keresztül, valamint ajánlom figyelmükbe az alábbi weboldalakat. Köszönöm szépen a figyelmet!